Sziasztok, én Imelda vagyok, és az előző videóban már beszámoltam nektek a Christóval való együttműködésemről, hogy mi ez pontosan, hogy működik. Ugye ez egy kaszkó szolgáltatás tulajdonképpen, amit én már több mint nagyjából 2 hete használok, és biztosan kíváncsiak vagytok arra, hogy nekem mennyi volt az annyi, tehát hogy mennyit fizettem ez idő alatt a kaszkó szolgáltatásért. De még ezelőtt mindenképpen bemutatnék nektek egy hasznos funkciót, amit az applikációban találtok meg. Ez pedig nem más, mint hogy méri a vezetési stílusotokat, tehát figyeli azt, hogy hirtelen kigyorsítotok, hirtelen fékeztek, hirtelen kanyarodtok, vagy éppen teljesen szabálykövetően közlekedtek az utakon. Itt látható, hogy én azért több esetben kaptam 10 pontot, de amikor siettem, mert feltételezem bezárt a bolt, és már menni kellett gyorsan vásárolni, akkor becsúszott egy 4,8 pontos értékelés. Tehát a maximális szám, amit kaphatsz a vezetési stílusodért, az 10 pont, és büszke vagyok magamra, mert többnyire azért itt nézem, sikerült teljesíteni a 10 pontot. Fontos tudni, hogy ez nem befolyásolja a kaszkónak az összegét, ez csupán arra ösztönöz titeket, hogy figyeljetek oda az útra, ne nyomkodjátok közben a telefonotokat véletlenül se, csak és kizárólag tényleg az utat és a forgalmat figyeljétek. Ez egy ilyen hasznos, de ugyanakkor vicces funkciója az alkalmazásnak. Egyébként érdekes, mert a Christó applikációja azon kívül, hogy értékeli és pontozza a vezetési stílusodat, még statisztikákat is készít arról, hogy te naponta átlagosan mennyit töltesz a volán mögött, tehát mennyit töltesz el vezetéssel, mennyi időt. Ez az én esetemben meglepő volt, ugyanis átlagra nekem olyan 20-30 perc jött ki napi szinten, és én azt gondoltam őszintén szólva, hogy többet ülök a volán mögött, többet szoktam autózni, még így is ugye, hogy megfordul azért a kezem alatt egy-két tesztautó, és ez az utóbbi időben is így volt. Úgyhogy ez számomra pozitív volt, és meglepődtem ezen az átlag 20-30 percen. Na de akkor nem is húzom tovább az időt, nézzük, hogy nekem mennyibe került ez idő alatt, eddig ez a kaszkó szolgáltatás. Mielőtt elkezdtem az együttműködést a Christóval, azért nyilvánvalóan én is végeztem előzetes kalkulációkat a NetRisken keresztül, kifejezetten az én autómra vonatkozóan, és kijött nekem eredményül, hozzáteszem, ez nyilván most, amit mondani fogok, a legjobb ajánlat, amit kaptam a NetRisken, az egy éves 161 000 forint körüli összegű biztosítás jött ki, ami havi lebontásban olyan 13 000 forintot jelent. Most azt hozzátenném, hogy valamilyen oknál fogva a biztosítók szeretik ezeket a hibrid autókat, ugye az én esetemben egy Honda CR-Z hibridről beszélünk, szeretik a hibrid, illetve elektromos autókat ilyen külön díjazásban részesíteni. Nem tudjuk, hogy miért, de valamilyen oknál fogva drágább valamivel a kaszkó biztosítás ezekre a típusú autókra, mint mondjuk egy sima benzines vagy egy dízelre. Visszatérve a kalkulációra, tehát ez a 160 000 forintos éves összeg, ez havi lebontásban ugye 13 000 forintot jelent nagyjából, és mint említettem a videó elején, én több mint 2 hete használom, egy kicsivel több mint 2 hete a Christó szolgáltatását, és ez idő alatt a feltöltött egyenlegemből 4400 forintot vontak le, ami azt jelenti, hogy ha egy hónapot nézünk, és ezt felszorozzuk, ezt a 4400 forintot, akkor nagyjából átlagban olyan 8 és 9000 forint körül alakul majd az én havi kaszkó biztosításom. Ugye minden esetben a Christónál is, és a kalkulációnál is, amit végeztem, teljes körű kaszkó biztosításról beszélünk, úgyhogy ezt tekintve nekem eléggé megéri, hogyha a Christónál kötöm, illetve folytatom a biztosításomat. Nyilvánvalóan ez az összeg megugorhat, hogyha esetleg elmegyek nyaralni, ugye itt a tavasz, most is elővettem a garázsból az autót, és néha elmegyek autókázni, de mondjuk egy hosszabb út esetén, hogyha kiugrom Horvátországba, akkor ez az összeg megugrik, és eltűnhet ez az árbéli előny, ugye a NetRiskes kalkulációhoz képest, de ilyen azért nincsen nyilván minden nap, tehát itt most azt vesszük alapul, hogy én átlagosan mennyit szoktam használni az autót, és nem a nyaralást nézzük. A Christó további előnye egyébként, hogy itt nincsen semmiféle fajta elköteleződés, ami viszont más biztosítóknál van.
Ez lett volna az első videóm a Krisztóval kapcsolatos tapasztalataimról, hamarosan érkezem majd egy újabb videóval, amiben bemutatom nektek, hogy milyen új szolgáltatásokkal bővült a Krisztó applikációja. Nagyon várom, hogy már megmutathassam ezeket nektek, ugyanis nagyon izgalmas mindegyik funkció. Szerintem használni is fogjátok, sőt biztos vagyok benne, hogy nagy hasznát veszitek majd ezeknek, úgyhogy a következő videóban találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra, szép napot nektek! Sziasztok!